Szerintem nem. Szerintem 321-es, innen nézve. Na, ez egy 757-es. Ez. Aha. Honnan látod szemből? Egyrészt láttam a légtávolságot, másrészt hogy láttam, hogy ennyire pálcika és hosszú. Na nézd meg! Látom, jó, oké. Na még nézd meg! Látszik az orrában, innen elvész. Aha. Außer, Na nézd meg! na, das ist auf dem Echo dann eher, wenn, ja, genau, wenn du Ez a több nagy gép. Ami nagyobb a 320-as, itt ilyen hamar tudok tapsolni. Magst du runter mal von hinten und unten schauen? Na látod, hogy 757-es. Mennyire szerez a gépet, hogy mondta. Das sollte der nicht Szerintem nem csak ahhoz szab, mint egy 3. du kannst nicht ja, weil ja die Endurance kannst du sagen, aber die kannst du nicht vor dem Exit-Rollen abstellen, weil du weißt, du solltest nicht der Flieger. Und wenn ich zum Beispiel jetzt nach Flex 3 lange mit Stern 21 Volt und der sagt dir, du kriegst halt gerade Sitz, sag ich ihm schön, dass du das willst. Das mache ich das so so ja eh nicht, aber wenn der ruht und die Sitze quer, kann man das da über den Karo 6 Meter gehen lassen, über wahrscheinlich aber irgendwas anderes abholt. Also das ist so. Kontinuierlich beide ruhig. Was kann ich jemand da schauen? Geh mal da vorne runter, Schatzi. Ihr könnt Bananen fangen. Na, ich komm mit. Ich leg unsere Sachen drauf. Das war doch mal der Haltung. So. Apa, mondtad, hogy azt nem is érezni tudod, nagyon sok jó levegőt elszív? Én ott rapidálj. Hogyan látja ez minden? Tényleg? Ezt hogyan lehet érezni? A globális felmelegedés ezt olvas. A kettő. Egyre több a szintén a jégkörben, tehát a levegő, a vízöldözői között, és akkor miatt, hogy üregmásnak el. Tehát az összetek ugyanaz, Ich wollte gerade sagen, ja, ich wollte schon, ja. Oké, jó, a hátra. Milyen most érzeted van széndioxid? azt, hogy a Föld felszínéről visszapattanó fénysugarak, napsugarak, azok szépen kimenjenek vissza az űrbe, ahonnan jöttek. Itt tartja őket. Minél több a széndioxid a levegőben, annál jobban megtartja itt ezeket a napsugarakat. Nem engedi vissza, nem engedi vissza tükröződni, hanem a melegét így az árja. Én dobtam, van szervezel? Aha. Még régebben az agyakosabbban voltak 2026-ra lesznek elektromos gépek. Aha. De hát nem nagyon készülődnek, ahogy látom. Hát itt még nem indult el az a forradalom, ami az autóiparban most már van. De hogy ugye az autózásnál most már